Sziasztok! Üdvözöllek újra a csatornán, én Tibi vagyok, és a mai videóban Michael Schumacher, az autóversenyzés talán legnagyobb legendája lesz a téma. A 7-szeres Forma 1 világbajnok nem csak a versenypályán volt kiemelkedő, hanem azon kívül is rendkívüli emberként ismerték. Ma olyan történeteket osztok meg veletek, amelyeket talán még a legnagyobb rajongók sem ismernek. Szóval hagyjatok félbe mindent magatok körül, és tartsatok velem ezen az izgalmas időutazáson. Michael Schumacher közismert a Forma 1-ben elért sikereiről, ám kevesen tudják, hogy pályafutása elején dolgozott szerelőként is. Mielőtt a világ megismerte volna a nevét a Forma 1-ből, Schumacher a gokart versenyek világában nem csak versenyzőként, hanem szerelőként is tevékenykedett. Fiatal korában nem volt elég pénze saját szerelő alkalmazására, ezért megtanulta, hogyan javítsa és hangolja saját versenyautóját. Ez a gyakorlati tudás később hatalmas előnyt jelentett számára a Forma 1-ben is, hiszen rendkívül pontosan tudta kommunikálni a mérnökökkel, hogy milyen beállításokra van szüksége az autójában. A csapatok mindig elámultak azon, mennyire részletesen képes leírni az autó viselkedését, és milyen technikai javaslatokkal áll elő. Ez a szerelői háttér tette lehetővé számára, hogy szinte szimbiózisban éljen a versenyautójával, mintha csak a teste meghosszabbítása lenne. Willi Weber, Schumacher korai menedzsere egyszer azt nyilatkozta, hogy képes volt egy rövidebb teszt után olyan hibákat is észrevenni az autó működésében, amiket a telemetria sem mutatott ki, pusztán azért, mert értette a gép működésének minden apró részletét. Ez a fajta műszaki érzék végigkísérte egész pályafutását, és nagyban hozzájárult ahhoz, hogy minden csapatnál képes volt kiemelkedő eredményeket elérni. Kevesen tudják, de Michael Schumacher egyszer egy Forma 1-es verseny előtt helikopterrel érkezett meg a pálya mellé, hogy elkerülje a forgalmi dugót. Az eset az 1992-es belga nagydíj előtt történt. Michael a szállodájától a Spa-Francorchamps-i pályáig vezető úton hatalmas dugóba került, és úgy tűnt, lekési az időmérőt. A német pilóta nem esett pánikba, hanem egyszerűen megfordult, visszatért a szállodába, és azonnal helikoptert rendelt. A helikopter a szálloda melletti parkolóban szállt le, majd közvetlenül a versenypálya mellett tette le Schumachert, csupán néhány perccel az időmérő kezdete előtt. Az izgalmas történet még érdekesebb, ha tudjuk, hogy azon a hétvégén szerezte meg pályafutása első Forma 1-es győzelmét a Benetton csapat színeiben. Az időmérőn a 3. helyet érte el, a verseny azonban esős körülmények között zajlott, amelyek között mindig is kiemelkedően teljesített. Schumacher később azt nyilatkozta, hogy a helikopteres kaland miatt felszabadult adrenalin talán még jót is tett neki, mert annyira felpörgette, hogy különösen koncentráltan tudott versenyezni. Ez az eset jól szemlélteti Schumacher eltökéltségét és probléma megoldó képességét, amelyek végig jellemezték pályafutása során. Schumacher híresen visszahúzódó emberként élte az életét, de kevesen tudják, hogy a Forma 1 egyik legnagyobb sztárja valójában egyszerű családi életet élt Svájcban. Miközben több milliárd eurós vagyont halmozott fel karrierje során, mindig távol tartotta magát a hivalkodó életstílustól. A németországi Kerpen városától nem messze nőtt fel egy szerény családban, és ez az értékrend megmaradt benne akkor is, amikor már a világ egyik legjobban fizetett sportolójává vált. Svájci otthonában, Glan városában egy csendes, eldugott helyen élt feleségével, Corinnával és 2 gyermekükkel, Gina Mariával és Mickkel. Csak nagyon ritkán adott interjút a magánéletéről, és szinte sosem lehetett látni őt a bulvár sajtóban vagy partikon. Szabadidejében a családjával szeretett lenni, focizott a barátaival, vagy éppen lovagolt a birtokán. Jean Todt, a Ferrari egykori csapatfőnöke és Schumacher közeli barátja, egyszer elmesélte, hogy amikor meglátogatta otthonában, meglepődött, mennyire hétköznapi életet él a bajnok. Schumacher gyakran maga főzött a családjának, segített a gyerekeinek a házi feladatban, és saját kezűleg nyírta a füvet a kertben. Bár megengedhette volna magának, hogy személyzetet tartson, ragaszkodott hozzá, hogy normális családi életet éljenek. Ez az egyszerű, földhöz ragadt hozzáállás sokat elárul arról, miért tudott olyan sikeres lenni a versenypályán. Sosem vesztette el a kapcsolatát a valósággal. Schumacher versenyzői karrierje mellett aktív jótékonykodó is volt, ám erről keveset beszélt.
A nyilvánosság elől rejtve tartotta, hogy évente több 10 millió eurót adományozott különböző jótékonysági szervezeteknek. A 2002. decemberi szökőár után ő adta az egyik legnagyobb egyéni adományt, 25 millió dollárt az áldozatok megsegítésére. Azonban ez csak a jéghegy csúcsa volt. Schumacher rendszeresen támogatta az UNESCO-t, és nagykövetként tevékenykedett a szervezetnél. Emellett létrehozta saját alapítványát is, amely hátrányos helyzetű gyermekek oktatását és egészségügyi ellátását támogatta világszerte. Különösen szívén viselte az afrikai gyermekek sorsát, több iskolát és kórházat építtetett Szenegálban és más afrikai országokban. Amikor 2016. decemberében a BBC Sport szerkesztősége megkérdezte korábbi csapattársait és munkatársait Schumacher kevésbé ismert oldaláról, sokan a jótékonysági munkáját emelték ki. Ross Brawn, aki technikai igazgatóként dolgozott vele a Ferrarinál és a Mercedesnél, elmondta, hogy Schumacher kifejezetten kérte, ne beszéljenek a jótékonykodásáról. A német versenyző úgy vélte, az adakozást nem azért teszi, hogy ezzel népszerűsítse magát, hanem mert valóban segíteni akart. Ez a fajta titoktartás jellemezte egész karitatív tevékenységét, ami még tiszteletreméltóbbá teszi a gesztusait. Michael Schumacher hatalmas rajongója volt a futballnak, és nem sokan tudják, de majdnem pályára lépett egy hivatalos mérkőzésen. 2008-ban, amikor már visszavonult első Forma 1-es karrierjéből, komolyan fontolgatta, hogy kipróbálja magát a profi futballban. A FC Eschikens svájci amatőr csapatában edzett rendszeresen, és olyan jó formában volt, hogy a svájci másodosztályú FC Basel felkérte, játsszon náluk egy barátságos mérkőzésen. A Basel vezetőedzője, aki látta Schumachert edzeni, lenyűgözőnek találta a technikáját és állóképességét. Végül Schumacher menedzsere és a biztosító társasága megakadályozta, hogy részt vegyen egy hivatalos mérkőzésen, mivel túl nagy kockázatnak ítélték. Schumacher ennek ellenére rendszeresen játszott jótékonysági és gálamérkőzéseken, és meglepően jó képességekről tett tanúbizonyságot. Sebastian Vettel, aki jó barátja volt Schumachernek, egyszer elmondta, hogy a közös foci meccseiken Michael olyan intenzitással játszott, mintha világbajnoki döntő lenne. Érdekesség, hogy Schumacher a pályán is középpályásként játszott, ami jól tükrözte a versenyzői filozófiáját is. Irányító szerepet vállalt, aki mind támadásban, mind védekezésben aktívan részt vett. A labdarúgás szeretete annyira meghatározó volt az életében, hogy gyermekét, Mick Schumachert is sokáig a futball és az autóversenyzés között hagyták választani, nem erőltették rá az apja hivatását. Michael Schumacher fizikai felkészültsége legendás volt a Forma 1-ben, de kevesen tudják, milyen extrém edzésmódszereket alkalmazott. A legtöbb pilóta már az ő idejében is komoly fizikai felkészülésen ment keresztül, de Schumacher ezt egy teljesen új szintre emelte. Személyi edzője, Balbir Singh, aki 11 éven át dolgozott vele, egyszer elárulta, hogy Schumacher naponta akár 6 órát is edzett a versenyszezonban. A német pilóta különleges edzésprogramja tartalmazott olyan extrém elemeket, mint a nyakizmok erősítése speciális sisakkal, amelyre fokozatosan egyre több súlyt helyeztek. Ezzel az edzésmódszerrel olyan erős nyakizmokat fejlesztett ki, hogy állítólag képes volt megtartani egy körülbelül 35 kilós súlyt a fején, miközben fekvőtámasz pozícióban volt. Ez különösen fontos volt, mert a Forma 1-es autók kanyarodásakor a pilóták nyakára akár 5 kés gyorsulás is hat, ami azt jelenti, hogy a fejük súlya többszörösére növekszik. Schumacher annyira alapos volt a fizikai felkészülésében, hogy még a kéz- és csuklóizmait is speciális eszközökkel edzette, hogy jobban bírja a kormányzásból adódó terhelést. Emellett híresen jó kondícióban tartotta a szívét és tüdejét is. A versenyeken soha nem látszott rajta fáradtság, még a legforróbb futamokon sem, amikor más pilóták már a kimerültséggel küzdöttek. A 2002-es Maláj nagydíj után, amikor 40 fokos hőségben versenyzett, az orvosi vizsgálatok kimutatták, hogy a pulzusa alig emelkedett a normális tartomány fölé, miközben több versenytársa már a kiszáradás határán volt. Kevesen tudják, de Schumacher szenvedélyes motoros volt, és több alkalommal is indult professzionális motorversenyeken, természetesen álnéven. 2008-ban első Forma 1-es visszavonulása után rendszeresen versenyzett a német IDM Superbike bajnokságban Marcel Niederhausen néven. Az álnév ellenére sokan felismerték, különösen miután egy alkalommal 3. helyezést ért el. Bár a motorozást csak hobbi szinten művelte, elképesztő tehetséget mutatott ebben a sportágban is. Troy Corser, 2-szeres Superbike világbajnok, aki néhányszor együtt edzett Schumacherrel,
elismerően nyilatkozott a német sportoló képességeiről. Azt mondta, hogy ha Schumacher fiatalabb korában kezdte volna a motorversenyzést, akár világbajnoki címet is szerezhetett volna. A motoros kaland azonban nem volt veszélytelen. 2008-ban egy spanyolországi teszten súlyos balesetet szenvedett, amikor leesett a motorról és fejsérülést kapott. Ez az eset majdnem megakadályozta a Forma 1-be való visszatérését 2010-ben. Schumacher később bevallotta, hogy családja, különösen a felesége Corinna nagyon aggódott a motorozás miatt, de számára ez volt az adrenalinpótlás módja a Forma 1 után. Érdekes módon éppen a motorozás iránti szenvedélye segítette őt a Forma 1-es visszatérésre való felkészülésben, hiszen fizikailag jó formában tartotta és élesebbé tette a reflexeit. Michael Schumacher híresen precíz volt a Forma 1-ben, de kevesen tudják, hogy ez a precizitás az élet minden területére kiterjedt. A garázsa például olyan rendezett volt, hogy állítólag még a szerszámokat is vonalzóval állította sorba. Ez a fajta rendmániája a versenypályán is megmutatkozott. Minden egyes verseny előtt végigjárta a pályát gyalog vagy kerékpárral, függetlenül attól, hányszor versenyzett már ott korábban. Minden kanyart, minden bukkanót újra és újra memorizált, miközben jegyzeteket készített a különböző aszfaltfelületekről és a féktávokról. Emellett híres volt arról, hogy mindig pontosan ugyanabban a sorrendben vette fel a versenyruházatát, és a sisakját is mindig ugyanúgy helyezte a fejére. Ez a rutin annyira fontos volt számára, hogy amikor valami megzavarta ebben, akár percekig is képes volt újrakezdeni az egész folyamatot. Mérnökei szerint ez a megszállott precizitás tette lehetővé számára, hogy minden körben szinte tizedmásodpercre pontosan ugyanazt az időt fussa. Az egykori csapattársa Rubens Barrichello egyszer elmesélte, hogy amikor közösen nézték vissza a telemetriai adatokat, megdöbbentő volt látni, hogy Schumacher képes volt egy 2 órás verseny során szinte minden kanyarban pontosan ugyanott fékezni és gyorsítani. Ez a következetesség nem csak a versenyzésben, hanem az edzéseken és a teszteken is megmutatkozott, ami rendkívül értékessé tette a csapat számára, hiszen az autó fejlesztésénél mindig tudták, hogy a különbségeket az autó és nem a pilóta változó teljesítménye okozza. Michael Schumacher különleges kapcsolatot ápolt a Forma 1 legendás orvosával, Sid Watkins professzorral, aki több alkalommal is megmentette az életét. Az 1999-es Silverstone-i nagydíjon Schumacher lábtörést szenvedett egy balesetben, és ismét Watkins professzor látta el őt a helyszínen. Ez az esemény különleges köteléket alakított ki kettejük között. Watkins professzor később könyvében azt írta, hogy Schumacher volt az egyetlen pilóta, aki minden verseny előtt meglátogatta őt az orvosi központban, hogy üdvözölje és beszélgessen vele néhány percet. Ez a kis rituálé Schumacher számára egyfajta szerencsehozó szokássá vált. A 2010-es évek elején, amikor Watkins professzor már visszavonult a Forma 1-től, Schumacher továbbra is tartotta vele a kapcsolatot, és rendszeresen beszéltek telefonon. Amikor 2012-ben Watkins professzor elhunyt, Schumacher volt az elsők között, aki nyilvánosan megemlékezett róla, és kifejezte, mennyire hálás neki, nem csak a saját életéért, hanem azért is, amit a Forma 1 biztonságáért tett. Schumacher később a Forma 1-es biztonsági fejlesztések egyik legnagyobb támogatója lett, részben a Watkins professzorral való kapcsolata hatására. Ez volt a mai videó Michael Schumacherről, remélem, hogy sok új és érdekes információval gazdagodtatok. Ha tetszett, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő videókról sem. Nyomjatok egy lájkot is, ha szeretnétek több hasonló tartalmat a motorsport világából. Ti mit gondoltok Schumacherről? Melyik korszakában kedveltétek legjobban? A Ferraris éveit, esetleg a korai Benetton időszakot? Vagy talán a Mercedesnél eltöltött éveket? Írjátok meg a hozzászólásokban. Köszönöm, hogy megnéztétek. Találkozunk a következő videóban.